Sziasztok, ti elmegyógyintézetből szökött mozdonykerékpumpálók, én Rugdosós Balázs vagyok, és most ebben a videóban bújócskázni fogok a vakok intézetében. Szarnom kell, ezért beszaladok erre a helyre és szédurrantom a WC-t. Kapcsold ki a kamerát, basszalak szájba. Hol a gecibe van a mosdó maga elcseszett mosómedveautód? Erre? Csak mert nagyon kell kulálnom. Hát ez gecire nem a mosdó, tehát a földre fogok fosni. Itt ülök ebben a szarautóban és az a legjobb játék, hogy hány zebrán áthaladó embert nézel fekvőrendőrnek. Most nekem sztrájkom van, tehát 5 embert ütöttem el. Nem szoktam ilyet mondani, de kibaszottul nem szeretem a feketék. Felvett ez a részeg taxis, de nem merek szólni, hogy rakron ki, mert a kesztyűtartóban miskolci kések vannak. Itt vagyok ezzel a részeg emberrel, akitől megkérdeztem, milyen színű a nap, és azt mondta, hogy kék, mert a lovak szoktak hugyozni. A haveromtól ellopom a kocsikulcsát. Itt vagyunk ennél a boltnál, ahol megvesszük azt az ocsmánycipőt, amit Max a vakbarátomra raknék rá. Csáte Gobin. Hát ez tényleg olyan ocsmány, mint gondoltam. Na hát ezt biztos nem veszem meg. Végül megvettem, mert videón kívül késsel fenyegettek, de lehet csak be voltam baszva. Ez a videó ennyi lett volna, ha tetszett, dobjál egy lájkot és durransd ki a feliratkozást, most meg megyek és addig fogok inni alkoholt, míg ki nem hányom. Na sziasztok!